Na szevasztok srácok, itt az Addan, én Dani vagyok, és ma itt a Foot 20-ban egy pack opening videót fogok csinálni. Tehát, és akkor kezdjük is, csak ezt a surprise packet majd videón kívül, az internetes. És akkor itt van, hogy hát most nem fogunk pakkot venni, hanem itt vannak nekem a pakjaim. De ilyen rosszabbakat, az ilyen gold packeket, meg a silvereket elnyitogattam, és akkor maradt 10 darab premium gold pack, ebből, meg ebből, a gold elite-ből csak 10-et fogunk kinyitni, itt meg ebből 5-öt. Összes többit azt minden nyitjuk. És akkor kezdjük is, mondjuk egy premium gold pack-kel. Ebből nem várok olyan jót. Hát, egy hairmosó. És akkor következő, ezt már nem fogom kiskippelni. De hogyha ilyen rosszakat kapunk, akkor igen. Hát ebből már egy Costil, ez nem is olyan, hát nem olyan rossz. Akkor még nyissunk 2-t. Utána jön a másfajta csomag, ebből jött egy Johnny. És akkor ez az utolsó csomag ebből. És akkor ebből maradt még 5. És akkor ebből még nyissunk 10-et. Szóismétlés. Az első csomag. Francia Lenglet. Hát, nem tudom, hogy kell kimondani a nevét. Következő csomag. Argentin Atalanta Gomez. Hát ő már megvan, szóval őt majd eladom ebbe a duplicate-be. Következő. Ziyech, hogy kell neki mondani a nevét. Nem rossz, 85-ös. Bocsánat esetleg egy zajokért, hogyha van. És egy iszkót nyitottunk, srácok, a Gold Elite Packből iszkót nyitottunk, 86-os. Ez nem is olyan rossz. Ezt véletlenül kinyomtam, de ebből jött egy 83-as Company. Meg jó sok ilyen úgymond rosszabb játékos, vagy nem néztem végig. És egy Dembélé, az jó. És egy Korea, meg egy Rugani. Na, ez eddig, meg egy Rashford. Eddig ez egy teljesen jó pack. Még ebből nyitunk egyet, mert most nem 10-et. Ez egy Edin Dzeko, hát a Pace az nem tetszik. De meg a Defend. De amúgy egy nem rossz kártya. Kár, hogy itt telefonon nem lehet vele játszani. És ez lesz az utolsó csomag ebből. Ez nyitottunk ebből egy Pacheco-t. És akkor jön a másik. Ebből 4 darab van. Nem bírok beszélni, srácok. 81 pluszos csomagból van 4 darab. Nyissuk az elsőt. Ez sima. Buffon. Ő már megvan. Szóval, hát itt nem lehet megnézni, mennyi lehet duplicate-elni. Akkor a következő 81 pluszos. Ó, ez UCL. Tadic. És még egy Defry, meg egy Kedira is volt a csomagban. Ez tök jó. Még 2 ilyen csomagunk maradt. Sima Vidal. Hát, mondjuk rá. És akkor az utolsó 81 pluszos csomag. És azután még van 2 special pack, még azt is kinyitjuk. Lucas Digne, hát nem olyan jó, amire én számítottam. És akkor itt van 2 special pack, még ezt elnyitjuk. Szár.
Hát... És egy Fabinho, meg egy Henderson. Tehát itt a Szár, meg itt a Fabinho. Meg a másik a Henderson. Na srácok, itt vagyok, csak lehet a felvétel, és nyitottunk egy icont, aki már megvan. Zola. Hát, azt hittem jobb icon lesz, és ott van még a csomagban egy Aubameyang, egy Jordi Alba, meg egy Dele Alli. Na, ez tök jó zárópack volt. Még szerintem veszünk egy csomagot, vagy egy player picket. Icon pack 200 000. Vegyünk egy player picket. És akkor egy player pickkel zárunk. Royce, Hernández, Guedes, De Ligt. Kivesszük De Ligtet. És akkor megnézzük, hogy miket nyitottunk. Hát itt videón kívül jó sok mindent már kinyitottam. Nyitottunk egy Aubameyangot, egy Jordi Albát, egy Iscót, kivettünk egy De Ligtet, egy Fabinhót nyitottunk még, ezt a Zolát, Ziyech, kit nyitottunk még? Dele Alli, Dzeko, Tadic, meg Dembélé, és akkor meg Henderson, meg már Martialt az nem most. És akkor ezek az ilyen érdekesebbek. És srácok, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok föl. Én Dani voltam, sziasztok!